főlegényednél már régóta az esküvőt tervezitek, de még mindig nincs meg az elegendő összeg, hogy elérhetetlennek tűnik álmaid mennyasszonyi ruhája? Erre megoldás lehet a személyi kölcsön, ha nem szeretnétek hosszú évekig fizetni a törlesztő részleteket, ugyanis a futamidő rugalmasan alakítható a felvenni kívánt kölcsönösszeg alapján. Ugye milyen jól hangzik, és az igénylési feltételek sem olyan bonyolultak. Fontos, hogy legalább 3 havi munkaviszonnyal rendelkezz, ne szerepelj a KHL listán, a fizetésed elérje a banki elvárt minimumot, illetőleg rendelkezz 3 havi bankszámla múlttal. Ugye, hogy nem olyan bonyolult, ezek alapján ti is könnyedén megigényelhetitek a pároddal. És ami a legjobb, hogy pár munkanapon belül megkaphatjátok a kölcsön összegét. És ha még a Sprint Invest díjmentes szolgáltatását is igénybe veszed, az összes felmerülő kérdésedre szakember fog válaszolni. Kérj tőlünk visszahívást az alábbi linken, és sétálj olyan magabiztosan a bankfiókba, ahogyan az oltárhoz fogsz.